Jó napot, edzőben! Hello, anyuka! Annyi lenne a kérdésem, hogy a kisfiam tudja, Bence, miért nem játszik? Miért ül a kispadon állandóan? Kedves anyukát, hogy is fogalmazzak, Bence rettenetesen tehetségtelen a futballhoz, itt csak zavarja a többi kölyköt. Valóban? És hogyan tudnánk ezen segíteni, nagymester? Hát úgy, hogy a lehető legmesszebb vinni ettől a pályától, mit tudom én, sakkozni vagy balettozni. Nem úgy értettem, mester, hanem feljöhetne esetleg hozzám, főznék valamit. Mit csinálják én ott, nem vagyok éhes. Megnézhetnénk az esti meccset esetleg. Kösz, nem van tévé, most vettem az Eurózsban nézőgérbe. 164 átlós, zseniális. Támadhatna esetleg az én kapumra, hogyha érti, hogy mire gondolok. Anyuka maga is focizik, nem is tudtam. Nem igaz, hogy nem érti, hogy hova akarok kiukadni. Anyuka pontosan értem én, de nincs az a dugás, amiért ezt a balfaszkölyköt beállítanám.